Az új civil koncepcióhoz akár e-mailben is várják az érintettek javaslatait, mondta Nemény András, a civil fórum elnöke. Az ülésen megtudtuk, több szervezet is kérte, hogy karbantartásra és felújításra is lehessen pályázni, ezért a város a kulturális és civil alap 12 millió forintos keretösszegét megosztotta. Októbertől külön lehet pályázni épületfelújításra, valamint rendezvényszervezésre. Arról van szó, hogy a városi civil alap, ami 12 millió forint összességében, ebből 7 millió forintot írunk ki, működésre, illetve felújításra, tehát ebbe lehet kérni olyan egyesületeknek, akik kezelnek valamilyen közösségi házat, esetleg ott valamilyen felújítási munkárat van, azt is lehet pályázni. Illetve van 5 millió forint, ami pedig rendezvényre lehet pályázni. Azok a szervezetek, amelyek a városi költségvetésből soron kívül már kaptak támogatást, csak rendezvényszervezésre pályázhatnak a kulturális és civil alapból. Horváth Soma alpolgármester megköszönte a civil szervezetek részvételét a múlt hét pénteken megtartott városi nagytakarításon. Nemény András hozzáfűzte, a város egyre tisztább, és ez a civilek összefogásának is köszönhető. Mi hiszek abban, hogy az a boldog város, ahol ismerjük a szomszédainkat, vagyis ahol közösségben létezünk, ahol így tudjuk vinni a terheket, és hogyha vannak örömök, akkor azt is együtt tudjuk megosztani, és ez a civil szektor nélkülözhetetlen, sőt ők azok, akik ezt az értékrendet tudják közvetíteni. Bődi Lívia civil referens a különféle országos civil pályázatokról is tájékoztatta a jelenlevőket, majd elmondta. Továbbra is lesz civil reggeli a sajtó számára minden hónapban. A megbeszélés végén a város vezetői oklevéllel köszönték meg a civil fórum leköszönő tagjainak a munkáját.